Pap Anitának hívnak, idén végeztem, mint kettlebell instruktor. A célom a mozgással és az edzősködésemmel az, hogy segítsek az embereknek egy kicsit így kinyitódni a világ felé, illetve az egészségesebb életmód felé. Tudom, hogy az edzéseknek, ellátogatóknak magas száma, leginkább céljuk az edzésekkel a fogyás és a maximális erő növelése. Engem ezen túl még inkább érdekel egyrészt a rehabilitáció, illetve az, hogy a már meglévő problémákat, amit a mindennapi élet szül, mondjuk, hogy sokat ülnek a számítógép előtt, akár csak én is korábban, ezeket javítsam, és a normál állapotot visszaállítsam. Volt nekem is nyáron egy sérülésem pont a vizsgám előtt, amire korábban, és korábbi sportsérüléseknél is mindig vettem egy csomó krémet, éppen ki mit ajánlott, elmentem ilyen orvoshoz, olyan orvoshoz, beleöltem egy csomó pénzt, energiát, és a fájdalmaim nem feltétlen javultak úgy, ahogy én ezt elvártam volna. Azért is jelentkeztem a K-aktív TÉP kurzusának alapszintű képzésére, mert ennél az eszköznél nagyon hamar, szinte azonnal tapasztaltam a pozitív változást, és nagyon meggyőző volt számomra ez a rendszer. Én is szeretném használni az edzetteimnél, hogyha esetleg sérülés lép fel, vagy korábbi sérüléstől szenved, hogy segítsem a mozgását és segítsem a fejlődését. A Csiki System mint rendszer nagyon szimpatikus nekem, azért, mert valamiféle új szemléletet tükröz. Megszokhattuk azt korábban, hogyha van egy rendszer, amit kitalál valaki, vagy elkezd tanítani, akkor görcsösen ragaszkodik a szabályokhoz, és nem nézi meg más oldalról, más irányból. Itt viszont nekem nagyon tetszik, hogy különböző eszközökkel segítjük az emberi testet, és akár prevencióra, vagy akár rehabilitációra jól alkalmazható. És mivel engem a kettlebellben is inkább az érdekel, hogy ezt a rehabilitációt és ezt az egészséges vonalat képviseljem, ezért én úgy érzem, hogy a további kurzusokon is szeretnék részt venni, és tudnám is ajánlani ezt a rendszert mindenkinek, aki emberekkel foglalkozik, mozgással foglalkozik, és fontos a saját egészsége és a megőrzése.